A Yaris is Japán első számú motorolaját, a Zeneost használja. Ez itt a Gonosz Swift második évada. A fordított kormányt megtartottuk, de vittünk bele egy kis extrát is. Így van, ezt az autót már ketten fogják vezetni, automataváltós, és a pedálokat áttettük az utas oldalra, viszont a két pedált is felcseréltük. Ismét előre vettük fel az egész évadot, tehát a vendégek nem tudják, hogy mire számíthatnak. Iratkozzatok fel, nyomjatok csengőt, lájkot, és kezdünk is! A Gonosz Swift következő vendégei Szalai Isti és Csenki Patrik Anfield. De hogyha már Anfield. 600 ezer feliratkozó környékén, 638 ezer, egy ilyen váltás, rebrandeled magad, ez azért ugye elég merész húzás. Hol tart most ez a folyamat? Végbe ment, vagy még azért erősen tart, vagy ez soha nem fog végbe menni? Szerintem nem fog soha végbe menni, de amúgy annyira nem is érdekel, vagy hát hogy mondjam, annyira nem foglalkozok vele, én csak így már úgy ilyen furának éreztem, hogy így ott van, hogy Anfield, hívjanak Patriknek, a szevasz, és az sokkal jobb. Tehát nem volt mögötte semmiféle üzleti tudatosság, sem pedig a tartalmi oldalról. Hát ha az lett volna, akkor szerintem nem csinálom, mert az Anfield, mint brand, az úgy már egy ilyen, úgymond bejáratott, meg a logó is nagyon bejáratott volt annó, úgyhogy nem. Isti? Neked? Én maradtam ez. Maradtál szóra, Isti? nagyon dolgoztam rá, hogy véletlen Pistit mondjak, Isti. De figyelj, nyugodtan, a középiskában pististek. Úgyhogy arra is hallgatok. Szerencsére, mert nem a középiskolában. Azért te is bőven túl vagy a 350 ezeren. Igen. Tehát, hogy most beszélgettünk arról, hogy mi volt a magyar YouTube-nak a nulladik generációja, B-turbo mondjuk, de ti azért erősen benne voltatok így az első vonalban. B-turbo amúgy szerintem inkább második. Úgy pont, hogy a velünk szerintem nagyjából, ott velünk együtt kapott Gellert ő is. Az első generáció szerintem ilyen Freddy D. Jó speciál játékok sorozat, hasonló. Abban az értelemben igen, tényleg, hogy mondjuk ő még nem is nagyon YouTube-ra rakosgatta föl ezeket, hanem persze. Ja. Meg aztán hogy még egy páran, és aztán azt mondja, hogy ilyen második, de akkor is már próbáltak ezt megfejteni, hogy hanyadik generáció, hogy teljesen nem mint, nem mint lenne különösebb jelentősége, ja. De amire úgy igazodott, hogy ennyi feltöltött videó, ennyi legyártott tartalom után, hogy lehet magad frissen tartani? Hát, sehogy. Sehogy. Úgyhogy eljövünk mondjuk egy ilyen kis okosságra. Amúgy nehéz, nem egyszerű nyilván. Tehát, hogy alapból az emberek ugye azt szeretnék mindig is látni, amivel elkezdted, meg amivel úgy népszerűbb lettél. Együtt a legszor a zenekaroddal. Igen, csak hát ugye 33 évesen már úgy nem annyira akarok feltétlenül rajongói leveleket bontogatni, meg örülni egy csokinak, meg ilyesmi. Tehát, hogy ez kicsit már úgy akartam. Igen, nagyon jól állna, persze. Úgyhogy próbálkozunk mindenfélével. Igazából mi mindig ott tartunk, hogy feldobjuk a tésztát a falra, megnézzük, ragad-e. Legalábbis magam részéről ez nagyjából így működik. És akkor a podcast, ami most azért egy elég menő műfaj, ebben volt valamiféle tudatosság, vagy ez pusztán abból indult, hogy köztetek úgy jó a kémia, meg szívesen beszélgettek, és akkor csináljunk podcastet. Szeretnéd megválaszolni? Igazából mi nagyon sokat szoktunk beszélgetni. Így olyan dolgokról, ami nem feltétlen az, hogy most melyik játék jelent meg. És akkor így kicsit olyan őszintébb vonalat kezdtünk el a YouTube-on is már néhány videóban pedzegetni, és akkor így ezzel a podcasttel meg így ez az egész teljesen kiteljesült, de amúgy az Istvánnak az ötlete volt, mert neki sokkal közelebb áll a hatalmas nagy lángelme ötlet egyébként, ilyen 6 millió podcast után még egyet bedurranta. A marketing gépezet mozog. Igen, ez azért köszönöm. De nem, egyébként meg az volt ugye a fő vonzata a dolognak, hogy gyakorlatilag szerintem neked rólad is elmondhatom, meg rólam is az, hogy azért az öncenzúra a mi tartalomgyártásunkban mindig is azért ott volt. Tehát azért nem feltétlenül nyíltunk meg úgy annyira őszintén, nem vállaltunk fel akár konfliktusokat, hogyha esetleg van. És így, hogy ketten beszélgetünk egy ilyen podcast formátumban, ez valahogy nekünk könnyebben megy. Tehát az, hogy egyedül ezt csináljuk, az furcsa lenne. Tök érdekes az öncenzúra kérdése, mert az amúgy sok tartalomgyártónál előjön. Bennetek mi indította el? Sokan egyszerűen azt mondják, hogy ők a világ előtt nem akarnak bunkók lenni, mások azt mondják, hogy hát nem szeretném, hogyha esetleg emiatt elpártolnának a nézőim. Van, aki meg egyszerűen csak egy jótét lélek, és amúgy sem pronyó. Bennetek miért volt? Mi pronyók vagyunk egyébként, tehát... Tudunk, én inkább azt mondom, hogy tudunk pronyók is lenni, nem mondanám azt, hogy telébe pronyók vagyunk. Abszolút, persze. Egyébként én azt mondom, hogy magam részéről tudom csak mondani, mint három. Tehát én alapvetően a hétköznapi személyiségem is olyan, hogy én konfliktuskerülő vagyok, én mindenkivel szeretek egy jó hangsúlyt megütni, vagy legalábbis úgy semlegesen állni valakihez, nem fedül akarok ki mindenképpen ellenségeket magamnak, stb. Meg hát úgy nem tudom, valahogy sokszor abban is konfliktusba kerülök magammal, hogy most igazából tényleg nekem van igazam egy adott szituációban, jól látom-e, vagy csak az én nézőpontom, és így azért nehéz felvállalni konfliktusokat, meg akár vitákba belemenni, hogyha még úgy magaddal is küzdesz előtte, érted? Hát az olyan hülyén nézel ki akkor ott, hogy ott így
elkezdesz ott bífelni, és közben meg lehet, hogy baromira nincs igazad. A podcastezés másik érdekes vonzata, hogy a podcastet alapvetően az rohadtul megöli, hogyha két olyan ember csinálja, akik amúgy nagyon sokat beszélgetnek podcasten kívül is, hiszen ellövik az összes patront, megbeszélik az összes témát, elhangzik az összes jó poén, ja. Ilyenek, de hogy emelletti, hogy tudjátok azért mégis csinálni. Tehát, hogy meg ugye most bejött a képbe ugye a távolság a kiköltözéssel. Hát igazából most szerintem tök mindegy, hogy volt köztünk távolság, vagy nem, úgyse találkoztunk úgy amúgy. Régebben igazából az volt szerintem, hogy felvettünk videókat, és utána beszélgettünk, akár Discordon, vagy személyesen, és most ez a dolog ugye teljesen átalakult, hogy igazából a podcastben beszélgetünk, amúgy azon kívül nem, egyrészt azért, mert már személyesen nem nagyon veszünk fel videót, mert a távolság miatt, akkor meg közös gameplay-eket sem nagyon veszünk. Hát most speciál pont, de amúgy meg nem. Meddig lehet ezt a gameplay dolgot szerintetek folytatni? 33 évesen? 26. 26 évesen, az még talán inkább, de hogy meddig tud az ember gamerként meddig tud az ember hitelesen megnyilatkozni? Vagy meg most azért kezdi levetkőzni a társadalom azt, hogy a gamer az csak fiatal lehet, de hogy meddig lehet ezt hitelesen folytatni? Hát nem tudom, mert én annyira nem vagyok gamer. Én játszok a saját szerveremen, meg játszok egy másik játékkal, azt úgy nagyjából ennyi. Meg mondjuk mostanában el akarom kezdeni újra a Forma 1-et, csak még szar. Úgyhogy nekem annyira nincs ez a gamer vonal, az Isti azért többet szokott játszani. Igen, meg mindig is egy picit jobban benne voltam, mint Patrik egyébként az egészben. Én úgy vagyok vele, hogy ameddig úgy tartalomgyártáson kívül is úgy szórakoztat egy videójáték, addig azt gondolom, hogy belefér az, hogy tartalmat is gyártasz belőle. Amint ez eltűnik, vagy úgy az ember kiég belőle, vagy kiöregszik belőle, akkor az úgy mielőtt ciki látszódni fog. Igen, lehet, hogy már most is ciki valakinek. Ez van. Beszéljünk az autókról, ugye Tesla. Mi, amikor talán először beszéltünk, még TC-s korunkban váltott egy e-mailten, egy 120 id volt? Csodálatos N-es motorral? És problémákkal? 116 i. De az még jobb volt. Igen. Egy másik előjellel. Igen. És hogy akkor ebből hogy lett végül is Tesla, és hogy miért, mi ragadott meg téged ennyire a Teslában? Erre egy kicsit azt érzem, hogy... Azért nem vagyok olyan durván Teslás, mint amennyire sokan gondolják. Hát csak azért ez az üres konverzió, ez egy ilyen elég... ha az ember nincs benne az autózásban, akkor nem cserélget üléskárpitot, meg ülés. De szeretek foglalkozni az autóval, hát attól függetlenül, mégis. Hogy mondjuk elektromos, én szerettem foglalkozni a Ford Mondeo-mal is, szerettem foglalkozni a BMW-vel is, az mondjuk tényleg igényelte is a jó pár milliót, de nem 16 ire mindig megéri. Hogy? 16 ire mindig megéri. Igen, volt a Novoturnál is, egész sok pénz ott lett hagyva. Szóval, hogy nem az van, hogy most azért, mert elektromos, azért szeretem ennyire, vagy nem szeretem, hanem hogy szar az ülése. Nagyon gyorsan beleizzadsz, vegán bőr, ugye? Ikarusbőr. És igen, és muszáj volt ezt a dolgot megoldani, és akkor úgy jött, hogy jó, hát amúgy meg szeretem az autóimat mindig kicsit így pimpelgetni, meg ilyesmi, és így jött, hogy akkor átépítem, kicsit túlvállaltam magam, de végül is sikerült. Úgyhogy nem az van, hogy nagyon Tesla, vagy nem Tesla, igazából anno volt nálam egy ilyen együttműködés, végett egy modelles, és ott úgy engem így megfogott ez, hogy nincs hang, ott még a töltés nagyon problémás volt, de most már ez is úgymond megoldódott, mert azért nem kell olyan sokáig tölteni, sőt, igazából kétszer állok meg idefele Salzburgból, szóval az meg annyi, hogy kétszer elmegyek mosdóba, veszek egy ücsit, és akkor jövök is. Szóval nincsenek olyan nagy kompromisszumok, mint amit azt sokan gondolják, és ezért nekem itt tök szimpi, nem kell benne olajat cserélni, meg nem kell ezekkel a dolgokkal foglalkozni, és garanciális pedig tök használt. Ez egy long range, ez standard? Ez egy long range, igen. Ez egy long range, ez jó döntés, igen. Rólad viszont, sőt, a te telefonszámod a Zambelli Ákostól van meg. Ja, igen, sejtettem. Igen. Sejtető, hogy voltak esetleg pályanapos próbálkozások, nekem még egy E36 dereng volt, egy ilyen kép, hogy egy E36-tal éppen nagyon hevíted a kakucsot. Igen, megkérdezett most. Annyira jeleztem, hogy ez jönni fog, igen. Hát? Hát igen, az egy pont a Patrikkal is egy közös vállalkozás volt, plusz még a kis Imi barátunkkal, hárman álltunk nekinek az egésznek, meg három felé. Így van, a hárman dobtuk szét a költségeit. És az volt az alap nagy tervünk, hogy akkor majd a 24 órás nyirádi versenyen elmegyünk, mert hogy a Vályi Pista rádumált minket.
Jó, de ez nem kellett annyira dumálni. Nem kellett, persze, hogy kedvünk úgy lett volna hozzá, csak azt, hogy elkezdtük tapasztalgatni a bőrünkön, hogy valójában mivel is jár az, hogyha ki kell cserégetni ezt, azt, amazt, meg ugye mi egyébként, én vagyok az, aki mindig kicsibe szereti kezdeni a dolgokat kipróbálni, tehát én szerettem volna egy... Helyes hozzáállás. Persze, hogy első kerekes valami, mit tudom én, mit néztünk, golfot néztünk, ilyen hármas golfokat, meg hasonlókat, hogy azzal, hogy akkor... És akkor oda kerültünk egy olyan társasághoz, akik ilyen BMW-kkel okoskodnak, stb. És ők egyből rádomáltak, hogy na, hátsó kerék, mert akkor ott az első kerék ott megütődik, és akkor azonnal vége is van, és ki is estetek. És mondtuk, hogy oké, hát akkor próbáljuk ki. Logika, de a hátsó kerék az ez volt, és akkor végül is mi tartottunk tőle, mert azért most oda menni tényleg ilyen körülmények között 0 km-esen, és akkor hátsó kerekessel murván egyből, hát ott menni fogunk mindenhova, csak előre nem, kb. Ez volt a paránk. Ezt aztán nem is mentünk el, mert ugye nem igazán alakult úgy az autó, de igen, a SS GTI, jól mondom, az a pályanap neve, ugye? A Ákos szervezésében ott egy tesztem volt az autó eddig, azóta áll kerepesen. És neked ez a motorsport tapasztalatod? Még voltak különböző... mik voltak még? Voltunk a Ádándi rally pályán például, ott Lanserevo 7-es. Igen, meg egy Impreza van mellett. Hatos, igen, meg Impreza, az volt még... Meg voltunk meg... a Forma 3-at, vagy mit vezettem. Ja, igen, te azt vezetted, hogy nagyon jó élmény volt. Így van. Meg egy-két ilyen kakucsringes, ilyen élményvezetős, tehát ennyi nagyjából. Ja. Extrémebb autók akkor nem állnak távol tőletek. Remélem, a Suzuki sem fog. De. Suzuki az nem fog. A Swift-tel van élmény. Magyar Swift-tel, klasszikus esztergomi. Ez mondjuk nincs. Pont egy japán Swift, Hamamatsu-ból, de hogy vezettetek ilyet? Volt ilyen a családban? Vezettünk ilyet, a családban nem volt. Egyszer volt bérautóként, de akkor még nem vezettem, akkor még 14 lehettem körülbelül. Justy! Ja. Arra gondolsz? Igen. Igen, Ádándi pályán volt egy Justy is, és akkor ott azt vezettük, az nagyon jó volt. Uh-huh. Azon kívül az egyik haveromnak volt... egy ideig egy Swiftje, csak vett egy Swiftet, hogy azzal fog járkálni, mert volt éppen egy projekt autója, és akkor sose lett kész, tehát hogy ez egy ilyen izé volt. És akkor egyszerűen járkáltunk túrázni, és akkor én vezettem oda, és imádtam. Tehát az a kézi váltó az olyan volt nekem, hogy zseniális, tényleg nagyon szerettem. Úgyhogy nagyjából ennyi, tehát ez nem tudom mennyi lehetett, egy 20 km tapasztalatom vele. Akkor megint rávetíthetjük az örökigazságot a magyar néplélekre. Láttátok a pályát? Így van. Látjátok az autót? Van esetleg tipp, számítotok valamire? Láttátok itt Hetyőnek és Majsnak az idejét? Így van. Nagyon jó, Django. Időben, hogy... Nem csak időben, esetleg, hogy a pályától, amit vártok az autótól. Hát az autó, tehát azért nem vagyunk vakok, látjuk azt, amit látni kell. Igen. Automata és itt a kormánynál nincsen pedál, viszont az anyósnál van. Ilyen oktatós autó. De aztán benne van az is, hogy elindulunk, és Patrik mondott egy ilyen megfejtés, hogy lehet, hogy csak a hátramenet fog működni. Mondjuk ez itt egy kicsit fura lenne, de... Hát megmutatta a pályát, de azt nem mondta, hogy pontosan mi a irány, csak azt, hogy majd így meg úgy. Azt visszafelé is lehet, hogy teljesíteni. Ha erre gondolunk, másra nem. Mit lehet tudni az autóról? Semmit szerintem nem fog mondani az égvilágon, semmit, majd ülj be azt. 1-3 idegbeteg, én azt mondanám, döntsétek el azt, hogy azon taktika elvén mentek, hogy mindketten, hogy egy ember kormányoz, egy ember pedáloz, és ezt végig tartjátok, vagy esetleg cseréltek és megnézitek, hogy kinek megy jobban, tehát a sofőr csere, mint ugye a Forma 1-ben azért meglehetősen fontos része a dolognak. Jaj, van tesztünk? Három kört kaptok, és a legjobb kör számít a végén az értékelésben. Hát akkor ez majd szerintem kitaláljuk, nem tudom. Jó. Ezt mi döntjük el az elejétől kezdve? Ti döntitek el, és szerintem kezdjük is el. Kezdjük. Elnyomja a levegőt, itt wow. De figyelj már, amúgy a magyar Swiftnek nem ilyen az éje, nem? Japán, ez nagyon komoly. Ez rendesen, mint valami Toyota, vagy én nem is tudom. Kurva jó. Hát szerintem azért tessék bekötni magadat, ki tudja. Biztonság. Bekötöd magad? Nem fogunk itt vadulni, meg ahogy ismerlek téged, olyan lassan fogsz menni. Én? Te vagy az, aki tötyöksz, tudod? Várjál, csak buzikám. Buzikám? Padló. Pad, izé. Na. Ja. Pazd meg, már nyomtam a kuplungot, hanem! Kurva élet! Nagyon. Fú, de fú, nagyon rossz, hallod? Na indíts! Nyomod a kuplungot? De persze. Egy kuplungot, mint a féket nyomom, bazd meg. Várjál, megy, egy lábbal kéne ezt. Tudod? Persze, igen. Na, mehet! Az a gáz. Bazd meg, tesó! De jó, hogy nem én izé ülök ott, ezt vissza nem fogjuk fordítani! Várja! Tesó!
megkapta. Még egy dolog, hogy a féket érdemes megtisztelni, mert van, de inkább dísznek, szóval óvatosan lassítsa. Aha. Jó. Fék, tájékoztató jellegű. Aha. Tehát a kézi az fog rendesen. Ember. Na várja, ezt nem nagyon kéne véletlenül sem, mondjuk lehet, hogy pont nem érje. Hát akkor az első az csak egy tesztkör legyen, azt igazából ne is mérjétek, fölösleges. Fú, Pali, de várjál még a... Mi van? Ha még a kormány se arra megy. Hát nyilván. Tudod, hogy az meg az gyönyörű lesz. Arra teked, mint a barom, azt meglátjuk. Nem, ugye. Nem fogom lelőni. Nem, azt szerintem ahhoz csak nem nyúltak hozzá, nem? 3, 2, 1, rajt! Basz meg a kurva, tudtam, testom, mehet, cica, menj. Megy? De várj, mert fura, mert én izélem. Basz meg, tesó, Jézus. Jó, oké, mehetünk. Ember! Jó, menj. Jó lesz. Ez az nagyon jó, mehet. Jó, de... Oké? Okay? Oké, kicsiket, nagyon jó, nagyon piciket. Úgy. Azaz? Az meg, tesó, nagyon rossz amúgy. Jó. Tudtam, hogy szórakozni fognak, vágod. És be kell tolatnom, tesó, vágod. Nyugi. Jó. Okosan centiszt ki. Oké, kicentizem. Azaz. Mennyire érsz közel? Jó, fik! Kurva, nem érem el! Petinen nagy a csend a Manna ABC szabadott környékén. De jó, ez fog baszni! Kell a tökömnek az öv. Na, és akkor most arra kell, amerre nem kéne, tehát jobbra kéne, és most balra kell. Nagyon jó. Oké. Okay. Várj, nem látok lófassa amúgy, szerintem ordó az. Nem mindegy, mert... Ott. Így van, nem mindegy. Jó, tesó, mi a fasz van? Jó, most kinézz. Dani, kérlek, közvetíts. A Manna ABC feladatot teljesítik, éppen hordót lögtek odébb, szóval egy hibájuk lesz, és mindjárt tartják le, meglátjuk, hogy jó-e a feladat. Oké. Megvan, jó! Akkor vissza, gyerünk, keresd. Ez hihetetlen, hogy én irányítom. Elképesztő. Hallod, nem jó. Tudom, hogy most tegyem rá. Jó lesz. Ami meg fogom szokni. Nem, nyugi. Jó? És akkor egyenesen mész vagy. Igen. És megfordulunk az egész körül. Igen. Jó, nem mehet. Nagyon fogsz te kézizni. Mehet, nem, de hogy fogok. Jó? Fordulj! Igen, oda akarunk, tesó! A lábára vigyázz! Tány! Itt meg kell állni. Jó, nagyjából ez az első kör. Teljes életidegen ez az egész szituáció. Sokkot kaptatok? De tényleg, annak... tényleg nem gondoltál rá, hogy meg van fordítva a kormány? Gondoltam rá, de gyakorlatban más volt. A helyzet. Ez teljesen életidegen. Tehát, hogy én adom a gázt, de meg lesz, mondom, meg hogy lesz, jó lesz, fog ez javulni. Nézd, azt fog néztem, javulni. Az első hiba után a szlalomot, meg a parabolikát, azt már nagyon szépen... Igen, azért csak át kell állni egy pillanatra az agynak, és azt mondtam, még mindig van egy mikro így elfelejtések, tudod, de jó lesz. Meg az üvegnél kell jobban ráállni, azért, hogy könnyen elérjem. Természetesen. Igen. Légy egy centiszt ki, jó. Hallottam kopogást hátulról, ilyen fémes zörejeket. Igen, volt egy hordó, volt egy hordó. Nem volt? De elkaptunk egy hordót. Valamelyik operatőrnek ment egy hordónak. Igen, elkaptunk egy hordót, de ez bőven, és még van kettő körünk, ez bőven fog javulni. Nézd, 1:47-tel kezdtetek. És volt kettő hiba, az azt jelenti, hogy 10 másodpercet hozzáadunk. Tehát az 1:57, 1:57:50. De Mancsék is ilyen 1:30 magasságában kezdtek. Hát az is, az azért egy... Jó, hát igen, de azért, mert ők már azért bátrabban rúgják a gázt, tudod? Ja, szóval rúgom én neki csak. Tudom, a következőben, na mindegy, majd alakulni fog. Na, fő kérdés. Cseréltek? Nem, ez Isten így. Na most végig, végig mentek egy sofőr. Persze. Ilyen. Jól van, rendben. Persze. Én amúgy jobban szívok, mint te szerintem. Nem. De, hidd el. Mert hát jó, lehet, le, jó, aláírom, de most már megszoktuk. Jó. Nagyjából, tehát most már innen tudunk építkezni. Ha most elkezdenénk váltani, akkor megint a nulláról indulnánk. Jaj. Most meg legalább egy olyan 10-ről indulunk. Igen. 5-ről. Nyomjuk. 2. 2-ről. Mehetünk? Mehetünk. Kuplunk? Meg, milyen kuplunk, bazd meg? Ja, de most vagyok, Jenszi. Na. Most próbáljuk meg egy picikét tempósabban. Jó. Jó, és fél, mondom azt, hogy fék, meg gáz, akkor nyél. Jó, nézzük meg. Jó. És ahogy érzed, tudod, hogy belefékezgetsz, izé. Igyekszünk. Itt úgy csinálod, hogy indulj el nagy gázzal, aztán egy fék, és akkor be tudjak állni, jó. És utána egyből gáz. Oké. Okay. Persze. 3, 2, 1, rajt! Gyerünk, sok! Nagyon jó. Mehet, gáz, nagyon jó. Nagyon jó.
Okosan. Oké. Okay. Azaz. Nagyon jó vagy. Ez az, nagyon jó vagy. Azaz. Kitűnő. És most oda be kéne menni. Minél közelebb. Igen. Azaz. Most érkeznek meg a Manna ABC feladathoz. Egyelőre hibátlan a dolog, nem volt érintés. Meg egy kicsit nehézkesen érték el a lapont, az üdítőt. Nagyon jó. Jó, az el fog menni, nagyon jó. Finoman, finoman, finoman. Ez az, nagyon jó, nagyon jó, nagyon jó, gyerünk, baby! Ez az, mehet, nagyon jó, teljesítették a feladatot, és indulnak vissza, egyelőre hiba nélkül. Oké, okay, jó vagy is, Steve. Nagyon jó. Okosan. Majd mehet. Baszd meg! Kurva életbe, baszd meg! Minden gyakran. Jó, menjél, semmi baj. Menjél. Erről beszélek. Valamit viszünk magunkkal. Mit viszünk magunkkal? Semmit nem viszünk. Szerintem a gumit. Milyen gumit? Aj, pedig kurva jó volt. Én adnék egy rükit neki, hogy kijöjjön a gumi. Nagy gáz. Még egy kicsit. Jó? Bazd meg, pedig kurva jó volt. Jó volt. De egy pillanatra. Mindegy, azért még ezt itt. Jó, persze. Gyakorlás gyalán. Nyomod, jó. Aha, ez így nagy. Nem, elmegy, jó. Ja. Basszus! Kár érte, nem baj, jó lesz ez. Jó lesz. Csak egy pillanatra felejted el, hogy nem úgy van. Tudom. Mehetünk hátra. Igen. Pedig nagyon össze volt rakva. Egy mondom, erről beszélek, a mikro kis izé pillanatra nem vagy ott, és... pedig nagyon jó volt. Azt láttam, hogy miután megtörtént az impact, utána gyorsult az autó, tehát... Persze, ő is összekavarta, igen. Igen, azt beszéltük, hogy... Egyszerre hibáztunk, igen. Gyönyörű volt az idő, tehát amikor megtörtént az ütés, akkor 44 másodpercen járt. Hiba nélkül bent lettetek volna perc alatt. Jó. Meg lesz. De. Figyelj, egy nagyon picit lassabban fogunk menni a slalomnál, hogy véletlen se csesszük el, ezzel fogjuk megtenni. Nem. De, egy nagyon picit. Nézd, hogyha ez mondjuk ez egy 50-es. Mindent vagy semmit. Ez egy 57-58-as idő lett volna, azaz nagyjából 20 másodpercet adottak volna Mancséknak, hogyha sikerül. Na. És milyen kurva jó volt a parkolás, a beállás, az minden rendben volt. De messze voltam még amúgy az asztaltól, ugye? Nem baj, az tökéletes volt. Az megint kellett kámaszutráznod. Jó. 3, 2, 1. Rajt! Gyerünk! Nagyon jó vagy. Ez az? Ugyanúgy, ahogy eddig. Jó. Nagyon jó. Azaz. Hát egy picit kisebb. Jó. Jó, egyelőre jó vagyok fejben. Igen. Nagyon jó. És akkor nekem ott majd jobbra kell. Igen. Menjünk nyugodtan. Jó. Kitűnő. Oké. Normálisan jobbra tekerném, úgyhogy most balra fogom. Ez az, király. Csak megérkeztek a Manna ABC feladathoz, fölvették, éppen a tolatás történik, egyelőre hiba nélkül, lesz nagyon ügyes. Semmi baj. Előre. Az arra. Igen. Jó? Jó, és mehetünk. Lassan. Jó. Hát olyan úgy, mint így. Aha. Jó lesz. Oké. Jó. Igen. Át a másik irány, nagyon jó. Nagyon jó, igen. Ez az, nagyon jó. Az is jó. És akkor mehetünk oda, ki kell húzni ki évre, ívre. Oda. Ez az. Nagyon jó. Ez az. El fog menni, tudod, kicsi autó. El fog menni. Na jó, és állj meg, fék. Visszamenjünk. Össze lett rakva. Kurva jó volt. Szerintem lassabb volt, szerintem. Egy picit lassabb volt, de végre össze lett rakva egy kör. Mielőtt elmondanám az időtöket, igen. Szeretnék egy kicsit beszélni az online gamingről. Nem. Tippeltek? 1:04 tippelünk. Rossz hírem van. Mert hogy az időtök 1:05:40. Teljesen jó. Nem volt hiba. 1:05. 1:05. Mi volt a hegyiség? 1:16. Ők egy 1:06-os időt mentek kettő hibával. Aha. De ti mentetek 1:05-öt, hiba nélkül. Direkt kicsit lassabban mentünk most. Az látszott már, igen. A kész időkön is, igen. Igen, arra mentünk rá, hogy inkább biztosan legyen egy patentidő, relatíve patentidő. Ez simán hozható. Ezzel nem maradunk szégyenbe. De három kör alatt úgy összerakni, hogy tényleg egy perc alá bemenni, az nagyon nehéz.
meg lehet csinálni. A második körben nagyon-nagyon közel voltatok hozzá. Igen, egy igen. Egy pillanatnyi megingás. Hát besokaltunk. Nézd, ennyi volt. Az autóverseny az ilyen, tudod. Jó, nagyon jó, nagyon jó. Én meg vagyok elég, ki vagyok békül ezzel az idővel, nagyon jó. És összességében hogy értétek meg? Tök jó, hogy vége. Nem, Erik? Nem, ó, még mennék. Én még mennék egy 8-9 kört minimum. Nagyon jó volt, nagyon jó volt. Király volt. Köszönjük szépen. Hát köszönjük, hogy hívtatok. Egy-egy aláírást. Jó. Oda a géptetőre, mert ugye ezt is elervezzük és megy jótékony célra. Mi döntjük el, hogy hova vagy azért nektek is? Nektek tetsző helyre. Nektek tetsző helyre. Hova szeretnéd? És lehetem nagyobb a igen, mint a hetyő. Nagyon. Remeg a kezem, várjál még egy kicsit. Annyira tart az adrenalin? Nem, hát azért tudod a... A kolenák miatt impulsz, nem? Persze, egyértelműen. Kicsit elkalázas a fiú még. Nézd? Majd megszokja. Még egy időt írok jó, hozzá. Jó. Sok alkohol. Az, abszolút, persze. Az ásvány víz előtt az... Fú. Ott is van, és szép nagyban nézd meg. Figyelj, milyen ez dicső. Kupakot kérem szépen. Persze. Két mi haszna gamerhez képest, ez nem ez olyan rossz. Szemkész koordináció rendben volt. A második körön kívül. A kooperáció rendben volt. Én azt gondolom, hogy erre büszkének lehet lenni. Jó volt. Nagyon köszönjük, hogy jöttetek. Hát mi köszönjük, hogy hívtatok minket. Akármerre is folytatódik a csatornátok, meg úgy általában életetek, karrieretek, ahhoz drukkolunk. Most nyilván itt mi vagyunk a kicsik, úgyhogy iratkozzatok fel rájuk, meg iratkozzatok fel ránk is, és bízom benne, nagyon szépen még köszönjük, találkozunk. Szépen. Jövő héten folytatjuk. A Gonosz Szív következő párosa. Novot Tibi és Sikor Zsolt. Szeretnéd egy héttel hamarabb nézni a Gonosz Szív epizódokat? Gyere a Patreonra, támogass minket, és már most megnézheted a jövő heti részt.